Bronzvid révén voltunk érdekeltek, 65 kilóban nem volt magyar induló. Ez nem olimpiai súlycsoport. Ezzel együtt izgalmas bronzmérkőzések elé nézünk be, és kezdenek a hölgyek. A C szőnyegen megvan az első 4 pontos akció, amit a kirgiz lány hajtott végre. A B szőnyegen az elég kanadai, a C szőnyegen chilei kirgiz összecsapás tehát. Már akkor a kirgiz lány szóba került, Guldola Nasterbekova, 14. a világrangistán, 21 esztendős, az ázsiai játékokon idén áprilisban bronzérmet szerzett. Ellenben a chilei 22 esztendős, pontosabban 31 esztendős, tehát jóval rutinosabb. Barna Cseksis. Barna Cseksis. Na, végül abban maradtak, ha minden igaz, hogy nem kérik akkor a challenger. On the men's in red, Virginia Jimenez Fernandez. Virginia solid. 5 American Championships, the bronze medalist 2 times. Our opponent in blue, Nasterbekova, 21 years old. Wait. See Hall bronze medalist. Asian Championships bronze medalist and under 23 World Championship bronze medalist. Now, to response, 2. Nasterbekova 8-6-2. A B-szőnyegen véget ért az első menet, egy viszonylag szolid 2-0-val az az Elioára. A C-szőnyegen azért sokkal inkább beindultak a hölgyek, de a kirgiz birkózó van egyelőre előnyben. Szultanova vezette át a B-szőnyegen, az 20-as Európa-bajnokságot nyert 2022-ben, most 23 esztendős. A kanadai volt, aki bement, 2-2 pontot ítélnek meg, piros és a kék oldalnak is. És az akciót az azeri tudja tovább folytatni. 6-2-nél kell akkor most, hogy tartsunk, hogyha jól jöttek ki a pontok. Egyőre 6-0 van a táblán. Végül akkor maradnak abban, hogy csak a piros kapott pontot, és így. A 6-0-ról folytatódik tovább a mérkőzés, nem volt különösebb ellenvetés a kanadai oldalon. 2 perc van még hátra. Ebből a bronzmérkőzésből 65 kilóban, ugye egy súlycsoport van még ezen kívül hátra, és érdemes maradni, hiszen Szabados Noémi bronzéremért birkózik majd. Ez egy 4 pontos levitel, és ez pedig gyakorlatilag a 2 vág kategória felé hajlik nagyon erőteljesen, sőt az is. Minden szempontból meg lehet volna ez a győzelem.
beegyértelműsítette az azeri lány. Itt tehát a B szőnyegen bronzérmes és tussal győz pirosban Birgul Sultanova, Azerbajdzsán. On the red B, the winners and the bronze medal is by far Birgul Sultanova, representing Azerbaijan. C szőnyegen pedig 6-2 továbbra is az állás. És nagyjából a második menet fele van még hátra. Stampekova tűnik úgy, hogy több van még benne. Halvány próbálkozást azért a Chile is bemutatott. A Vigaszágról került egyébként a Chile ide a bronzmérkőzésre, Stampekova. Az amerikai döntős Pécs Rozerstől kapott ki 4-2-re nagyon szoros meccset. Újabb lábra menetel a Chileitől, de kontrollálja az eseményeket. Stampekova, sőt, ha kiszabadítja a lábát, akkor sikerül újabb pontot elérnie. Megtörtént. 8-2. Rendesen meggyötrik egymást a lányok, az utolsó fél perc következik. Holnap már a kötött fogású uraké a főszerep, de még maradt így is 2 súlycsoport a hölgyeknél, úgyhogy majd látni fogjuk őket birkózni az utolsó előtti napon. Azt hiszem, hogy eléggé elfáradt most már Jimenez. Szíve viszi még előre a Chileit, de ez pontokban már nem fog megmutatkozni. És ez a vége a másik bronzmérkőzésen, ami azt jelenti, hogy a C szőnyegen bronzérmes, kékben fotozásos győzelemmel 8-2 arányban Udora Stampekova, Kirgizisztán.